A 2012-es londoni olimpián ezüstérmes Kammerer Zoltán, Tóth Dávid, Kulifai Tamás és Paumann Dániel nyerte a kajak négyesek 1000 méteres döntőjét a szolnoki kajakken országos bajnokságon. A rangidős, idén 40 éves, háromszoros olimpiai és világbajnok Kammerer Zoltán Skype-on értük utol. Szia Zoli, hallasz minket? Igen, jó reggelt. Jó reggelt, hát elnézést, hogy ilyen korán keltettünk, bár azt hiszem, hogy számodra ez azért nem újdonság. A sikert meg lehet szokni? Vagy azért az, hogy mindig jó, amikor egy ilyen jó eredmény beugrik? Hát mindig jó persze, amikor beugrik, főleg amikor egy ilyen peksorozatban vagy egy ilyen rossz szériát kifogsz, tehát van ilyen is nálunk, tehát hiába nem technikai sporták vagyunk, mindig valami közben jön széljárás, hajótönkre, mert akármi, és idén engem elég sok ilyen dolog sújtott, és a végére nagyon jól esett ez a magyar bajnoki aranyérem a retro négyestől, mert már csak így hívjuk saját magunkat, és meg a part is így hív minket, hogy a retro négyes. Tehát ugye közel 2 éve nem ültünk egy hajóban, aztán az OB-n összeültünk, és viszonylag egyébként erős mezőny volt, és nagyon jó idővel tudtunk nyerni országos bajnoki címet. Igazából ez csak annak szó, hogy még mindig egy összeszokott jó teljesítményre képes egységet tudunk alkotni, ha úgy hozza a sors. De különösebb tétje nem volt, de azért jól esik, mert utoljára például 2014-ben nyertem országos bajnoki címet, és ami megdöbbentett számomra is, hogy 1997 óta vagyok győri versenyző, és azóta ez volt a 35. magyar bajnoki címem győri színekben, ugyanis azt kell tudni, hogy van egy ilyen házi verseny, amiről nem tudtam. A Csaj Reni az tavaly megelőzött, tehát 34 bajnoki címem volt, Csaj Reni utolért, és holt versenyben voltunk, és megint elléptem tőle egyel, tehát most újra 30, most újra egy ponttal vezetek tőle, és ez egy nagyon jó érzés. De hogy állt össze, ez a csapat? Ugye azt mondod, hogy már elég régóta nem voltatok együtt, egy retro négyes, mi hozta össze? Hát ugye külön csapatban edzünk, külön utakon járunk, tehát a jó viszony megvan, és Szolnokon edzőtáborozott az egész kajakkenus társadalom, és akkor egyszer csak álltunk a parton, és akkor így, na, menjünk egy retrót a országos bajnokságon, és akkor mindenki tudta, hogy mire gondolunk, és se az edzők, se a szakvezetők nem akadályozták. Ugye külön klubban versenyzünk, én győri, ők az UTE színeit erősítik, de mindenki abszolút támogatta, és semmiféle negatív kijelentés nem volt ez ügyben. Ugye te vagy a legtapasztaltabb, ha lehet ezt ilyen szépen mondani, versenyző a magyar mezőnyben, és a tokiói olimpiában reménykedsz, tehát azért valahogy ez ott van benned. Mi motivál még, és ha ezt így eldöntötted, akkor milyen számban képzeled el magad majd ott? A motivációról annyit, hogy ez kicsit ilyen furán hangzik, én sajátosan megfogalmaztam saját magamnak is. Tehát nekem annyit jelent a motiváció, hogy mai napig úgy kelek, úgy fekszem, hogy nem kell motivációt keresnem, tehát nem kell magam győzködni, hogy ez kell nekem, vagy akarom, vagy nem akarom, hanem egész egyszerűen nagyon-nagyon szeretem, amit csinálok, és próbálom kihasználni azokat a perceket, pillanatokat, amit csinálhatom, tehát élvezem, hogy még mindig van lehetőségem csinálni. Ugye ehhez kell egy jó klub, egy jó szövetség, némi támogatás. Meg hát és néhány jó eredmény, azért bocsánat, csak úgy evezgetni lehetne máskor is, de azért kell az eredmény is, nem? Kell eredmény is, de az ugye már meg is van, tehát lehet oda is nyúlni, hogyha éppen nehéz napon van, akkor kicsit visszatekintek, de kizárólag előre nézek mindig, akármilyen rossz dolog is történik. Most a Tokió olimpia az így erős dúzás, hogy én kimondtan arra készülök, én mindig mondtam, hogy 2020-ig szeretnék kajakozni, akár az olimpián is ott lehetek, de ahhoz nagyon sok mindennek úgy kéne állnia, tehát egy jó lehetőség számomra, hogy 2020-as olimpián már országonként 2 egység indulhat bizonyos számokban. Gondolok itt a K2000 méteren, és a K2 vagy a K1000 méteren, mondjuk ott azt a számot nem annyira célzom meg. Tehát mindenféle, és ugye a kajak négyes 1000 métert levették, kajak négyes 500 méter lesz az olimpián, de ott csak 1 egység indulhat, viszont azt hiszem, hogy az már nem az én világom. Holott a K4-500-on én vagyok Magyarország első és utolsó és mai napig egyetlen világbajnok egysége, bármint egy vezérevezőse, ami 1997-ben nyertünk, és azóta sem nyert magyar egység ebben a számban. Hát igen, 504 és az talán már eldőlt, hogy megvan, tehát ott azért sokan vannak rá, fiatalok, sprinterek, gyorsak, erősek,
fiatal titának, és ezzel párosra talán oda lehet érni, tehát nagyon sok minden kell történnie, de nem leszek elkeseredve, hogyha nem fog sikerülni. Én csak 2020-ig szeretném azt csinálni, amit nagyon-nagyon szeretek. Mi az, amit azért már érzel, ugye, hogy azért változik? Mi az, ami már nem megy úgy, mint korábban, és mi az, ami még mindig, vagy akár még mindig lehet tanulni? Mert te ezt nagyon szeretett hangsúlyozni, hogy még mindig lehet tanulni. Hát a regenerálódás kicsit nehezett, tehát emlékszem, mikor 10-20 évvel ezelőtt nem voltam elfáradva soha, most meg lemegyek mondjuk hétfő reggel egy edzőtáborba, és kedreg nem tudom, hogy milyen nap van, annyira el tudok fáradni a hétfői napba. Azért az elég gyors elfáradás, ne haragudj, mert péntekre mondtad volna, akkor azt mondom, hogy oké. Na jó, de hétfő mindjárt van három edzés, és kedreggel fölreg, és tényleg nem tudom, hogy mi van. Hát itt egy kicsit kontrollálni kell, viszont sokan mondják, hogy edzek kevesebbet, edzek máshogy, de én nem akarok se kevesebbet, se máshogy, én nem akarok kedvezményt, én nem akarok elnézést, nem akarok félezést csinálni, tehát én meg sajnos ilyen hajtós vagyok, és ezt ha megtalálnám itt a arany középutat, akkor talán ott tudnék is sokat nyerni az egészen, de jelen pillanatban nem keresek még kibúvókat, bár el kellene gondolkodni rajta, hogy hogy lehetne még nem is fejlődni, hanem visszahozni a régi fénykort. Ilyen igen, de akármennyire tudod visszahozni ezt a régi fénykort, egy idő után, tehát egészen biztos, ennek rövid időn belül vége lesz. Gondolkozol-e azon, hogy utána mit fogsz csinálni? Tehát ilyenkor én azt gondolom, és akkor cáfolj meg, mert te majd meglátod, hogy hogyan van ez, és a te életed mégiscsak ugye a tiéd, és te érzed, de hogy nagyon sokszor azt lehet látni, hogy egy sportoló nem tudja befejezni, mert egyszerűen annyira ebben él benne, annyira ez az ő közege, hogy egyszerűen nem tudja elképzelni ezt, hogy hogyan tovább. Neked van-e ilyen terved, és valóban te is érzed ezt, hogy azért fog mondjuk ennyire, mert tényleg ebben nőttél fel, és ez a természetes, és akkor most hogyan tovább? Hát attól én nem félek, hogy hogyan tovább, tehát nekem van nagyon sok elképzelésem, akár civil szakma, most jöttek a barátaim, például akartam létrehozni egy ilyen kertépítő céget, aki nem kertépít, hanem kert karbantartással foglalkozik, mert egész egyszerűen, ahol én élek, ott nem találni egy kertész, aki mennyire normálisan a füvet, és innen jött az ötlet, nagyon sok barátom ezzel szenved, és kiszámoltam, hogy a baráti társaságomból már ellennék, füvet nyílni, meg szeretek. Na most ez csak egy dolog. De emellett tanulok a Tesi Egyetemen, elvégeztem már a sportmenedzseri szakot, most szakedzőire járok, hát ez is egy alternatíva, bár ugye az van bennem, hogy edző meg nem lennék a mai eszemben, mert akkor inkább sportolok, hiszen ugyanaz az életforma, ugyanazt kell csinálni. Tehát akkor inkább maradok a kajakban, hogy eddig is csináltam, meg a vérmérsékletem az igazából még mindig izzik, tehát még nincs visszahűve arra, hogy én üljek a motorcsónakba és magyarázzak, tehát amíg lehet sportolnék, valamint létrehoztam egy ilyen utánpótlás korú egyesületet, 74 gyerekkel foglalkozunk, két edzővel, ott is szívesen részt vennék a mindennapos munkákban, tehát talán még tudnék rajta csavarni a dolgokon, vagy még minőségibbé tenni, ha normálisan belállnék. Akkor a Kajakönyv Szövetség elnökségi tagja vagyok, a Dunakanyar régióért én képviselek, tehát nagyon sok helyen ott vagyok, de mégsem. Ezt szeretném egy kicsit, valamint egy picit érdekel a politikai pálya is. Ez most nem egy titok, ezt már sok helyen elmondtam. Tehát ott is lehet, hogy megméretetném magam. Ugye versenyszellemről van szó. Versenyző vagy a kivetségi, ott is mit tudnék magamból kihozni. Tehát egyrészt imádom a kajakozást, másrészt viszont nagyon izgága és izgatott vagyok amiatt, hogy mi lesz azután. Tehát ezt a sok dolgot, amit felsoroltam, ebből egy is elég egyébként, véleményem szerint. De bármelyiket bármikor kipróbálnám, meg nagyon jó lenne egyszer egy fél évet pihenni, itthon lenni, utazgatni, a saját ágyamban aludni. Ezt is várom egy picit, csak tudom, hogy ha ebbe belekezdek a civil életbe, akkor már nincs visszaút. Tehát ez egy ilyen vívódás van azért rajtam, tehát persze lehet, hogy azt gondolja bárki, hogy nem fog tudni mit kezdeni magammal. Én csak azt tudom, hogy ha egyszer lerakom a lapátot, akkor soha többet nem fogom tudni fölvenni. És talán ez az érzés, amiért hajtok és hajt, hogy addig akarom csinálni, még azt nem mondom, hogy elég volt, mert arra sem akarok ébredni mondjuk két év múlva, hogy mi lett volna, ha. Tehát inkább akkor addig tényleg, amíg megy, addig fogom ezt csinálni, és utána majd ami bekapcsolódási pont biztos mindig van a civil életben.
Hát elképesztő, milyen terveket fogalmaztál meg itt hirtelen, de közben ott van melletted egy fiatal 19 éves fiú, Erdősi Csaba, akivel együtt versenyzel, azért neki ez nem tudom milyen, hogy látja, hogy te már a másik felé is tekingetsz, ő pedig még maximálisan bent van a versenyzésben, hiszen az ő karrierje még most bontakozik. Hát Csabik ebből semmit nem lát, nem is érdekli őt. Csabik a bontogatja a szárnyét, ő el van a kis... egyengeti, ami nagyon jó, tehát a jó, hogy pont Csabi mondta. Csabi ritka példánya egyébként a mai fiataloknak, tehát ugye mindig mondjuk, hogy a mai fiatalok, és ő egy kicsit más, tehát benne több van, mint a mai fiatalokban. Én úgy érzem, hogy ő mentálisan és fizikálisan is abszolút készen áll arra, hogy egy jó nagy versenyző legyen. Hát idei évünk az egész jól sikerült. Csabikával igen érdekes, olyan, mintha saját fiamul ülnék egy hajóban, két év. Közöttük a fiam meg a Csabika között, tehát néha ezen el tudok gondolkodni, de látom, hogy belőlem is, nekem is nagyon sok hülyesége van, meg rossz dolgom, de próbálja a jót úgymond ellesni, eltanulni, és egész jó úton halad. Tehát érzem, hogy egy picit jó hatással voltam Csabikára is idén, és persze a saját maga munkája és a szorgalom is kellett hozzá, de egy nagyon-nagyon fejlődött, és ha még egy picit tud fejlődni, akkor hihetetlen dolgokra lehet képes. Akár el tudtok jutni, akártán el is tudtok jutni együtt az olimpiára. Bocs, hogy ezt így én gyorsan lezártam. Nagyon-nagyon köszönöm, hogy itt voltál velünk, és hát egészen elképesztő terveket mutattál nekünk, úgyhogy várjuk majd, hogy mi lesz akár 2020-ban, és aztán utána. Köszi szépen. Ha kertesházba érsz, akkor számíthatsz rám. Fogok. Köszi.